Üdvözlöm Önöket a Nyugodt Analitika csatornán. Boris Tizengáusen vagyok. Március 31-e van ma, és sok a fontos hír. Ebben az adásban újabb csapás az Oroszországi Föderáció kulcsfontosságú létesítményeire. A Kremlenben valóságos hisztéria tört ki. Idáig jutott Tór. Irán az ENSZ-ben SUV agresszióval vádolta Ukrajnát, az oroszok szerint pedig az Egyesült Államok és Britannia fertőzte meg az orosz teheneket. Még az okot is megnevezték, nagyon tetszeni fog Önöknek. Trump követeli az araboktól, hogy fizessék ki az Irán elleni háborút, és kész sorsára hagyni a lezárt hormuzi szorost. A NATO pedig a szakadás szélén áll. Mi lesz a szövetség helyett? Erről és másról is szó lesz a mai adásban. Sok érdekesség várható. Ha először jár ezen a csatornán, üdvözlöm, és ne felejtsen el feliratkozni. Nem fogják elhinni, az ukrán drónok az éjjel ismét megtámadták Oroszország egyik legnagyobb balti tengeri olajkikötőjét, Usztilugát. Valahogy mondani szokás, miért bombázták 8 évig Usztilugát? Érdekes momentum, Putyin lekapcsolta a mobil internetet, a drónok mégis eltalálják a kikötőt. Valóságos csodák történnek. Ismét károk keletkeztek Ustilugában, jelentette a leningrádi terület kormányzója Alekszandr Drozsdjenko. Részleteket azonban nem közölt. Miféle részletek lehetnének itt? Az orosz haditudósítóknál valóságos hisztéria tört ki. 5-ször találták el drónok ezt a kikötőt, szó szerint az elmúlt 1 hét alatt. Emlékeztetnék, hogy naponta körülbelül 700 000 hordó olaj haladt át ezen a kikötőn, és mindkét legnagyobb orosz-balti kikötő, Usztiluga és Primorszk is felfüggesztette a rakodást. Így jár az ember, amikor a háború visszatér oda, ahonnan elindult. Összesen ez a 2 kikötő adja az orosz olajexport csaknem 40%-át, vagyis ez egy nagyon-nagyon fájdalmas csapás. Ez még egy hír. Ukrajna aktívan részt vesz az Irán elleni katonai agresszióban, és ezért nemzetközi felelősséggel tartozik, jelentette ki Irán ENSZ képviselője. Azt mondja, ez az ukrán szakértők közel-keletre küldésével van összefüggésben. Maguk ott teljesen megőrültek, vagy mi van? Ha nem lennének az iráni drónok és technológiák, amiket az ajatolla rezsim adott Putyinnak, az ukrajnai háború teljesen más lenne. Most az oroszok akár 1000 sahedet is indítanak Ukrajna ellen az iráni rezsimnek köszönhetően. Halottak és megnyomorítottak százai száradnak az iráni instruktorok lelkén. Emlékeztetnék, Ukrajna tapasztalatot oszt meg arról, hogyan kell védekezni az iráni drónok ellen. Vagyis segíteni a védekezést a gyilkos támadó drónok ellen az rossz. De átadni Oroszországnak ezeket a Shahed drónokat, ahogy Irán tette, az egészen más tészta. Ezek már tényleg pofátlanok. Inkább ott ülnének és hallgatnának. Amúgy az ENSZ-ben SUV pont onnan a szószékről nem akarnak mesélni arról, hogyan lőttek le tüntetők ezreit otthon Iránban, és 10 000-eket börtönöztek be kínzásra. Vagy ahogy nemrég darukra akasztottak fiatalokat, nyilvánosan kivégezve őket a téren. Erről nem akarnak az ENSZ-ben SUV beszélni. Nemrég az ENSZ biztonsági tanácsában az orosz képviselő Nyebenzia panaszkodott, hogy a Putyin által kirobbantott háború áldozatokat követel az Orosz Föderáció területén. Ezek a vámpírok már tényleg nem ismernek határt. Tudják, nekem több kérdésem van azokhoz, akik ezeket az emberevőket az ENSZ-ben SUV tartják, és egyáltalán a szervezet hatékonyságáról. De mindezek ellenére az ukránok minden nap tovább küzdenek a földjükért és a szabadságukért. És minden adásban fontos gyűjtést tartunk az ukrán védelmi erőknek. Folytatjuk a gyűjtést egy összkerékhajtású buszra az Igor Szikorszki nevét viselő 18. különálló hadseregi repülődandár pilótái számára. A katonák videóüzenetet rögzítettek Önöknek. Kérem, nézzék meg! Ми, військовослужбовці підрозділу безпілотних систем 18-ї бригади армійської авіації, звертаємось до Бориса Тізенгаузена та підписників і слухачів його каналу з проханням про допомогу в зборі коштів на 2 повнопривідних буса, які нам необхідні для доставки особового складу та дронів-перехоплювачів на стартові позиції для боротьби з російськими шахедами. Швидке транспортування є запорукою успіху в нашій роботі. Тому щиро ми надіємось на вашу допомогу. Слава Україні! Segítsünk a harcosainknak! A hadseregi repülés rémálom a megszállóknak. Először is a hadseregi repülés légi célokat lő le, másodszor pedig nagyon-nagyon fájdalmas csapásokat mér a megszállókra a földünkön.
A gyűjtés linkje a videó leírásában található. Ott vannak az adatok azoknak, akik Ukrajnából, és azoknak is, akik külföldről szeretnének segíteni. Minden adásban őszinte köszönetet mondok a magam és azon harcosok százai nevében, akiknek már segítettek. Együtt mi egy hatalmas erő vagyunk. Ezt ne feledjét. És itt vannak a hírek a mocsarakból. Hát tudják, ilyet egyszerűen nem lehet kitalálni. Egy Szverdlovszk megyei orosz képviselő az angol szászokat vádolta az állatállomány leölésével. Hát ez nagyon szimbolikusan hangzik. Először azt hittem, talán a britekre gondol, akik rakétákat irányítanak az orosz megszállókra. Erre gondolt az állatállomány leölése alatt. De kiderült, hogy nem. Vyacheslav Wagner, az egységes Oroszország képviselője az angol szászokat vádolta a tehenek közötti betegségek terjesztésével egész Oroszországban. Hadd idézzek tőle. A drónok már a hozzánk közeli körzetekbe is eljutnak. Nem zárom ki. Az ellenség részéről érkező diverziós akciókat sem, mondta Wagner egy helyi műsorban. Vagyis szerinte az angol szászok és valószínűleg az ukroszászok. Drónokat küldenek, amikről valamilyen fertőzést dobnak le, és megfertőzik az orosz teheneket és sertéseket. Mellesleg az oroszok nem csak a briteket, hanem az Egyesült Államokat is angol szászoknak hívják. Szóval csak elképzeltem, ahogy Londonban és Washingtonban azon tanakodnak, hogyan fertőzzék meg drónokról az orosz teheneket és sertéseket Szverdlovszk megyében. Trump pedig valamilyen értekezletet tart a Pentagonba, és azt mondja, na figyeljenek! Először elintézzük a teheneket Szverdlovszk megyében, aztán jöhet a háború Iránban. Csak így, ebben a sorrenden. Egyszerűen hát ez az egységes Oroszország képviselője, ezek a gondolatai. Mellesleg barátonim, ne felejtsetek el feliratkozni erre a csatornára, ha szeretnétek értesülni a legfontosabb hírekről ebben az őrült világban, de nem akarjátok az idegeiteket pazarolni, és megőriznétek a mentális egészségeteket. A nyugodt elemzés pontosan erre való, úgyhogy iratkozzanak fel. Tegnap szembe jött velem egy videó, egy interjú az egyik harcosunkkal, a különleges műveleti erők őrmesterével, Artem Korjakinnal. És elmesélte, hogyan ejtették fogságba a harcosaink az első észak-koreai katonákat, akik Putyinért harcoltak. Itt egyébként az ENSZ nem akar mondani semmit, vagy ez egy kicsit más tészta? Szóval a legérdekesebb részletek. Már akkor elcsodálkoztam, amikor az első fotókat közzétették. Az észak-koreai katona valahilyen a kezei be voltak kötve, vagy valamilyen kesztyű volt rajta. Szóval Artem Korjakin feltette a titkot, miért is voltak azok a kesztyűk azon az észak-koreai katonán. Kiderült, hogy az első észak-koreai hadifogoly egyszerűen átharapta az ereit, ezért a következő foglyokra már boxkesztyűszerűséget adtak. Tudják, engem annyira meglepett és megdöbbentett, hogy mennyire el lehet torzítani egy embert, állati sorba taszítani, hogy felülírja az önfenntartási ösztönét. Emlékeztetnék, hogy az észak-koreai katonák egy teljesen idegen országban harcoltak egy idegen ország ellen. És íme, hogy ne essen fogságba, átharapta a saját ereit. De itt még csak nem is az önfenntartási ösztönről van szó. Ott valójában a történet még ennél is szörnyűbb. Vagyis azért harapta át az ereit, hogy elkerülje a vallatást, és hogy nem mutathassák meg, hogy fogságba esett. Mert egy olyan rendszerből jött, ahol a fogság egyenlő az árulással. Észak-Korea évtizedek óta a félelem államát építi, vagyis gyerekkortól súlykolják, hogy a fogság nem csak szégyen, hanem az ország elárulása, Kim Jong-un és az észak-koreai eszmék elárulása. Ha élve kerülsz az ellenség kezére, nem csak téged büntethetnek meg, és ebben rejlik az, amit magával, és amiért ezt tette magával. Veszélybe! Ha fogságba esett volna, az egész családjának is kerülnie kellett volna. Észak-Koreában létezik a világ egyik legkegyetlenebb politikai ellenőrzési rendszere. Az egyik kulcsfontosságú eszköz a család kollektív felelősségének elve. Ez a 3 generáció megbüntetéséként ismert. Vagyis államellenes bűnökért, hűtlenségért, árulásért, fogságba esésért, sőt, dél-koreai filmek nézéséért. Zenéért és filmekért, az amerikairól nem is beszélve,
Nem csak azt büntethetik, aki a rezsim szerint bűnös, hanem a szüleit, gyerekeit, testvéreit, sőt néha még az unokatestvéreit is. Vagyis leggyakrabban a rokonokat politikai táborokba küldik. Kvanliszónak hívják ezeket. Ezekben a táborokban az emberek egész életükben bányákban dolgozhatnak, minimális élelmet kapva. Sok folyoly egyszerűen ott születik meg, mert a gyerekek felelnek a szüleikért. És életük végéig ott is maradnak. Ezért az észak-koreai katona a háborúban egy egyszerű elvvel él. Jobb meghalni, mint fogságba esni. Különben 3 generáció kerül a táborokba. És amikor Kim Jong-unt jó fejnek nevezik, erről is érdemes megemlékezni. Mellesleg náluk ez náluk nem csak a fronton van így. Náluk gyakorlatilag törvényesített rabszolgaság van, amikor az észak-koreai állampolgárokat más országokba küldik dolgozni. Vagyis azonnal elveszik az útlevelüket, titkosszolgálati felügyelőket rendelnek melléjük, tilos szabadon mozogniuk és a helyiekkel érintkezniük, a fizetésük nagy részét pedig az állam teszi el. Vagyis gyakorlatilag Kim Jong-un rabszolgaként küldi külföldre az állampolgárait. Vannak bizonyítékok disszidensektől és jogvédőszervezetektől. Az észak-koreai állampolgárok napi 14-16 órát is dolgozhatnak, gyakorlatilag szabadnap nélkül. Néha csak pár dollár marad a zsebükben, a többit Kim Jong-un teszi el. Szóval ez a helyzet. De a legfontosabb, hogy még Pjenjantól több ezer kilométerre is szigorú ellenőrzés alatt állnak, mert az igazi túszok otthon vannak, a szüleik, a feleségük, a gyerekeik. Hát így állunk, az ENSZ meg nem akar erről mondani semmit. És még szeretnék kicsit reagálni a Rheinmetall vezetőjének kijelentésére, miszerint az ukránok nem alkotnak semmi innovatívat, nálunk a háziasszonyok a konyhában rakják össze a drónokat. Hadd mutassak egy videót, ahogy egy elfogó drón, amit Pepperger úr szerint a konyhában raktak össze, nálunk lelő egy orosz Shahedek. Nézzék meg ezt a videót. Nézd, ott repül. Ó, valami repül utána mellesnek. Nézd. Hogy tetszenek a háziasszonyaink drónjai, Pepperger úr? Egy ilyen elfogó drón ára 1000 és 3000 dollár között mozog. Egy Shahed ára körülbelül 50 000. 50-szeres a különbség. Egy nyugati típusú légvédelmi rakéta ára 500 000 és 3 millió dollár között van. Lelőni a Shahedet egy 1000 dolláros ukrán elfogóval, vagy egy 3 millió dolláros rakétával? Melyiket választja? Mellesleg ez egy orosz Shahed, egy gerany, de a drón ugyanúgy lelövi az iráni Shahedet is, és le is fogja. Ezért persze Pepperger úr ideges lett. Persze, hogy ideges lesz az ember ilyen eredmények láttán. És most térjünk át a Közel-Keletre. Donald Trumpnak új ötlete támadt, ami neki nagyon tetszik, de kétlem, hogy bárki másnak is fog. Trump felszólította az arab országokat, hogy fizessék ki az Egyesült Államok Irán elleni háborújának költségeit. Idézem a Fehérház sajtótitkárát, Levitt asszonyt. Úgy gondolom, az elnököt ez nagyon érdekelné, és felszólítaná ezeket az országokat erre. Nem akarok elébe menni. Trumpnak ebben a kérdésben, de ez egy olyan ötlet, amiről tudom, hogy foglalkoztatja, és amiről azt hiszem többet fognak hallani tőle. A közeljövőben jelentette ki a Fehérház sajtótitkára. Azt nem részletezte pontosan, mi Trump ötlete, de megjegyzem, hogy az öbölmenti országok most hatalmas összegeket veszítenek ezen a háborún, mind az eladatlan olaj, mind az iráni csapások okozta károk formájában. Olaj- és gázinfrastruktúra létesítmények elől. És a haba tortán, hogy olyan hírek érkeztek, miszerint a közel-keleti országok közvetlenül megállapodhatnak Iránnal és szövetségeseivel, esetleg Kínával, az olaj-hormuzi szoroson keresztüli tranzitjáról, ha az Egyesült Államok kudarcot vall a blokkát feloldásában és a tárgyalásokon. Mindez különösen érdekesen hangzik a szaúd-arábiai trónörökös megsértése után, akit, emlékeztetnék, Donald Trump sértette meg. Nos, ez nem csak a hercegnek szólt, hanem az összes öböl monarchiának alapvetően egy sértés.
A tegnapi adásban elmondtam, hogy ebben a háborúban Donald Trumpnak elég nehéz lesz egyoldalú győzelmet hirdetnie, mert a hormuzi szoros továbbra is blokkád alatt áll. Nem lehet csak úgy felállni és azt mondani, győztem, viszlát és minden jót. Kiderült, vagy mégis lehet? Azon tűnődtem, hogyan mászik ki Donald Trump ebből a helyzetből, és íme a válasz. Trump elképzelhetőnek tartja az Irán elleni háború lezárását még akkor is, ha a hormuzi szoros zárva marad. Erről ír a Wall Street Journal amerikai tisztviselőkre hivatkozva. Az elmúlt napokban a Fehér Házban arra a következtetésre jutottak, hogy a szoros feloldására irányuló művelet túllépi a kijelölt 4-6 hetes időkeretet. Végül más célokra tették a tétet. Gyengíteni az iráni flottát, csökkenteni Teherán rakétakészleteit, majd leállítani a jelenlegi harci cselekményeket. Ezután Washington diplomáciai nyomással reméli elérni a hajózás újraindítását. Ha ez nem válik be, az Egyesült Államok állítólag arra fogja ösztönözni európai és öbölmenti szövetségeseit, hogy vállalják a főszerepet a szoros megnyitásában. Én csak, ahogy mondani szokás, köztünk ott a csodás óceán, ahogy mondani szokás, bajlódjatok ti ezzel a dologgal, csináljatok, amit akartok. Egyébként is rengeteg dolgom van, ideje Kubával foglalkozni. Puszipá Európa, menj és old fel a hormuzi szoros blokádját. Kétkeltetett bárki is abban, hogy egy ilyen forgatókönyv lehetséges? Donald Trump lényegében maga ösztönzi a többi országot, hogy közvetlenül egyezkedjenek Iránnal. Ez az igazság. Vagyis az lesz a vége, hogy az országok végül elkezdenek fizetni Iránnak az átalhadásért a hormuzi szoroson. Az ajatollahok rezsimje és az iszlám forradalmi gárda pedig jelentős plusz költségvetéshez jut, amit új rakétákra és drónokra költenek. Ez pedig csak úgy mellesleg évi mintegy 50 milliárd dollár. Nos, és még egy fontos bejelentés. Az USA felülvizsgálhatja a NATO-val való kapcsolatát az Irán elleni háború befejezése után. Ezt már Marco Rubio külügyi miniszter jelentette ki, írja a Bloomberg. Szerinte Washingtonban elégedetlenek azzal, hogy a szövetségesek egy része nem támogatta az USA-t a közel-keleti konfliktus során. Szó van többek között a katonai bázisokhoz és a légtérhez való hozzáférés megtagadásáról a műveletekhez. Igézem, az elnöknek és az országunknak mindezt felül kell vizsgálnia a művelet befejezése után. Ha a NATO megvédi Európát egy támadás esetén, de közben nem engedi a bázisok használatát, amikor kell, az nem egy jó megállapodás, mondta Marco Rubio. Arra is utalt, hogy a szövetség felbomolhat, ha az államok kilép belőle. Az Egyesült Államok nélkül nincs NATO. A szövetségnek kölcsönösen előnyösnek kell lennie, nem egyirányú utcának, tette hozzá az államtitkár. Teljesen logikus. Marco Rubiónak van némi igaza, csak van egy bökkenő. A NATO védelmi szövetségként jött létre, és nem ártana a szövetségeseket is tájékoztatni. Lehetséges, hogy ha ezt a műveletet a szövetségesekkel közösen, az ő részvételükkel tervezik meg, sikeresebb lehetett volna. A szövetségesektől kérni szoktak, nem pedig fenyegetni őket. Szóval amikor azt mondod, kell nekem, Grönland, Kanada új állam lesz, mindenkit térdre kényszerítek az új vámokkal, az európai vezetők meg sorban állnak majd, hogy a seggemet nyalják, és aki nem segít az Egyesült Államoknak, az keservesen megbánja. És ezután megkérdezi, miért nem segítetek? Hát mit vontam én rosszat? Egyáltalán? Kit bántottam innen? Szóval úgy tűnik, az egésznek így lehet vége. Trump feláll és azt mondja, viszlát oldjátok fel ti a blokádot a hormuzi szorosnál. Csá, én lelépdál. És itt van még egy érdekes videó, amibe belefutottok. Putyin felszólított, hogy hozzák ki az oroszokat a barakkokból. Képzeljék el, találkozott az Arhangelszki terület kormányzójával, Alexander Cibulszkijjal, és sürgette a térség lakhatási válságának megoldását. Felszólított, hogy hozzák ki az oroszokat a barakkokból, de kopaszodó százlábú, 20 évig azt követelted, hogy hozzák ki őket a nyomornegyedekből, most meg a barakkokból. Ez a Cibulszki jelentette, hogy a terület stabilan fejlődik a hatási válság felszámolásában. Nem tudom, nyálok van negatív növekedés is, szóval nem világos, merre fejlődik a terület.
A lényeg a lakhatási válság elleni munka folytatása. Természetesen ki kell hozni az embereket a barakkokból, jelentette ki Putyin. Az elmúlt 20 évben Putyin folyamatosan a nyomornegyedek felszámolásáról beszélt. Mindjárt mondom is, 2007-ben erkölcstelennek nevezte, hogy oroszok milliói élnek nyomornegyedekben. 2009-ben ugyanezzel a nyilatkozattal álltam. 2013-ban Putyin ismét ezt hangoztatta. 2020-ban megint ezzel a kijelentéssel tűnt fel. És most ismét. Vagyis 20 éve, Putyin azt mondja, ki kell hozni őket a barakkokból, a lakhatatlan házakból. Utána néztem, és kiderült, hogy legalább 2 millió orosz él lakhatatlan körülmények között. Olyan lakásokban, ahol holnap vagy a plafon szakad rád, vagy a fal dől le, repedések, meg minden. Ki kell őket hozni onnan, persze hoz ki. Az oroszok egyébként nem is nagyon háborognak. Élik az életüket, ez egy paradoxor. Néha látni műsorokat, ahol a falakon repedések futnak, nincs csatornázás, térdig ér a sár, a tető ferde és beázik, de Putyin portréja ott lóg a falon. El tudják képzelni? És ki az, aki nem segített rajtad? Kihozni azokból a nyomortanyákból? Ha Putyin nem indítja el ezt a háborút, minden rászoruló orosznak építhettek volna új otthont, és átadhatták volna az új rakások kulcsait. El tudják képzelni? Még arra is jutott volna, hogy meggyógyítsanak minden beteget az Oroszországi Föderációban. Oroszországban egyébként érdekes bírósági döntések születnek. Egy orosz bíróság betiltott egy internetes cikket, ami arról szólt, hogy az ukrajnai háború tovább tart, idézem, mint a nagy honvédő háború. Nos, alapvetően második világháborúnak hívják, de ez a szakasz. Az oroszok nem akarnak emlékezni a második világháború első felére, amikor Sztálin és Hitler megegyeztek és felosztották Lengyelországot. Az ő tankönyveikben csak a nagy honvédő háború létezik, ami onnan indul, hogy Hitler megtámadta a Szovjetuniót. Szóval megtiltják, hogy kimondják, ez az ukrajnai háború tovább tart, mint a nagy honvédő háború. El tudják képzelni? És miért? Mert akkor a második világháború alatt már Berlint ostromolták, itt meg mi van? A Donbasst sem tudják bevenni, és nem is fogják. És még egy hír országos szinten. Putyin köszönetet mondott Kadirov fiának, Ahmatnak a sportban elért érdemeiért. Ez nem az a Kadirov fiú, aki folyton kapja a kitüntetéseket és érmeket. Az Adam. Szóval szerintem Adam, amikor látta, hogy Putyin a másik testvérének, Ahmatnak mondott köszönetet, elszomorodott. És kapott egy kitüntetést a szomorúságáért. Vagy egy kitüntetést azért, mert valaki más kapott kitüntetést. Tudják, ha mindezzel otthon foglalkoznának Oroszországban, és nem zaklatnák a szomszédaikat, hát tegyék, nem így az? De ők zaklatják őket, a mocsok átkuszik a határokon. De Ukrajna, úgy gondolom, maga lesz az ítélet Putyin számára, és Ukrajna veri majd be a nyárfakarót az ő mocskos, fekete szívébe. Van egy olyan érzésem, hogy Putyin tudja ezt, vagy legalábbis sejti, ezért gyűlöli annyira Ukrajnát, de Ukrajna győzni fog. Biztos vagyok benne. Vigyázzanak magukra, vigyázzanak a szeretteikre, iratkozzanak fel a csatornára, ne felejtsék el, és nagyon kérem önöket, segítsünk a katonáinknak, a hadsereg pilótáinak. A gyűjtés linkje leírásban található ehhez a videóhoz. Nyugodt napot mindenkinek, és dicsőség Ukrajnának!